the Nürburgring. This is the world's most challenging racetrack. 154 bends. 20.83 kilometers. Too dangerous for Formula One. No wonder Jackie Stewart called it the Green Hell. So what is it that brings us back here? What drives us to go faster, to push harder and break later? A mennyből egészen a pokolig köszöntöm a kedves nézőket, üdvözlök mindenkit, de vajon ki lesz az, aki ebből a pokolból fel tud majd jutni ismételten a mennyekig? A soron következő helyszíne itt a Gator Masters őszi WTCC bajnokságában nem más, mint a North Life. A zöld pokol, és higgyétek el, hogy nagyon-nagyon nehéz út vezetett idáig, és remélem, hogy a zöld pokol angyalai megengedik nekünk, hogy végig tudjunk menni ezen a futamon, ezzel is tisztelegve ő előttük. Ugye technikai problémák tartították a felkészülést a Race Room patch miatt. Ez nagyban megnehezítette a dolgát a versenyzőknek és minket is, a mi dolgunkat is, mint szerkesztőknek. Ima pályarajz, egy gyönyörű pályáról van szó, emberek. 20,8 km hosszú, nagyjából 8,5 perc alatt lehet rajta végigmenni, legendás kanyar nevek. Miközben a bajnokság állását látjátok, hogy az első szektor az Adenauer után lesz, a második szektor a Karussell után, és hát pokoli idegrendszer kell ehhez a pályához, minden egyes másodpercben oda kell figyelni, és hihetetlen atmoszféra van, brutális versenypályáról van szó, nem véletlenül csak a legjobbak tudnak menni rajta. Higgyétek el, talán ez az egyik legkomolyabb felkészülést igénylő pálya, vagy forduló, ami valaha ért minket, de szerintem a többieket is. Íme a prekvali, Mikiewicz Máté 32-vel hozta a prekvalit, ember nem tudott 33-ba se nagyon menni, nemhogy még 32-be. De innentől kezdve, hogy a lámpák kialszanak, ezt mind el lehet felejteni, és egy teljesen új időszámítást kezdeni, és bízni abban, hogy a zöld pokol nem szippant magába minket. Valamilyen szinten ebben is bízhatnak a versenyzők, én úgy gondolom. Egy a tudás, egy a felkészülés, és egy a zöld pokol. Ima a rajtrács, amit látok kirajzolódni. Igen, az ott egy 31-es idő, Mikiewicz Máté 31 elejével
Majdnem azt mondtam, hogy volt pofája még rátenni egy másodpercet a prekkor is időre. Időre fogalmam sincs, hogy hogy csinálta, de szerintem a srácoknak sincs fogalma róla. Ez egy külön stílus tanulmány lehet. Akár mögötte Gerőcs indul, aztán Őz Balázs, nagyon jól sikerült Őz Balázsnak a köre. Aztán Miklós Szőcs, Tarkanti Sebecsén, Wiesner Illés, Ladányi, többieket látjátok, ugye összevont szerverről van szó, elég sokan vannak a srácok. Gombos Gergő sajnos nem tudott elindulni technikai problémák miatt, Magyar Krisztián sincs itt, ahogyan Varga Balázs sem. Nos, life. Zöld pokol. Csak éljük túl valahogy. I am the original safety feature. The fraction of a second between fender and bender. I'm the last thing on your mind when you shift into drive, but the first that touches the road. I'm not just any tire. I am a Yokohama. Zöld lámpa a zöld pokolig. Ebből a pillanatból elindulnak. Miki Evic, velette Gerőcs, mögötte Ősz és Miklós. Miklós, mit, hogyha jobban rajtott volna? Szőcsnél, de aztán Szőcs van előbb a komputer szerint. Jön a Yokohama S. Miki Evic, Máté az élen mellette, Gerőcs, és Gerőcs, mintha egy picit bekostolta volna Miki Evic Mátét. De aztán jobbak látta inkább elengedni. Kérdeztem a srácokat, hogy mennyire fogják nyomni a Nürburgringen, mennyire lesznek agresszívak, vagy inkább ez ilyen bemelegítő körnek fogják föl. És a csapatrádióban, a Gator Masters Teamspeak-en ott a srácok azt mondták, hogy ugyanúgy fogják nyomni a Nürburgringer is. Nem annyira gumigyilkos pálya egyébként a Nürburgring, ez meglepő. Viszont bekerült a játékba a defekt többek között, tehát ezt is számításba kell venni, és nagyon alattomosan jön a defekt. Tehát valaki például kerékvetőn is kapott már defektet. Rázókövön. Konkrétan egy defekt után szinte vezethetetlen az autó. Miki Evic, Máté az élen, meg volt a hátsó visszafordító, megyünk lefelé a Warsteiner felé. Ez egy nyújtott jobbos, aztán majd jön az NGK-sikán. Így is van, ez egy nyújtott sikán, ugye egy tempósabb sikán az NGK ebben a felállásban. Ugye a Mercedes Arena felé nem mentek el a srácok. Nagy erőnk, zöld pokol. Már rá is fordultak. Ősz Balázs fedélzeti kamerájában tartózkodunk éppen. Meg volt a Nordkere, aztán jön a Hattenbach fölfelé. Így teljesen fölfelé mennek a srácok. Itt a kanyargos rész, ez a Hohen. Megvolt a Hohen is, Hohenhelchen, aztán megyünk fölfelé. Jön a Flugplatz és a Kattenborn. Ő az. Itt is figyelni kell. Ugyan itt fölfele megyünk és nincs akkora tempó, de lehetett látni egy pillanatra Ősz Balázs is meg kellett fogja az autót. Jön a Schwedenkreuz és az Arenberg. Nagyon komoly terhelésváltások, és Miki Evic, Máté kibillent az egyensúlyból, és Miki Evic, Máté a pálya szélén, az Arenbergben jött az első áldozat. Miki Evic, Máté kényszerül pozíciókat veszíteni. Körbe össze-vissza törte az autót, de úgy néz ki, hogy tovább tudjon, hogy visszaesik egész a 8. helyig. Miki Evic, Máté, és már támadja őt. Miklós Attila, aztán jön Zelfel Tomi is. Gerőcs az élem. Adenauer. Azt a mindenit. Rögtön az első szakaszban már megvolt a zöld pokol első áldozata, miközben Ladányi Peti az 5. helyen, atya úristen.
Szőcs Attila gyönyörűen jön. Nem tudott annyit felkészülni Szőcs Attila, így is áldozatokat kellett hozzon, hogy itt tudjon lenni állítása szerint. Megkérdezik tőle, milyen áldozatok voltak ez. Reméljük nem bárány. Aztán a Kalle Hard jön, szintén masszív jobbos. Nincs egyszerű kanyar itt a Nordschleifen. Még mindig fölfelé megyünk. Wiesner Gábor, aki A-szerveresként újonc. Itt már lefelé megyünk, hamarosan a Brad Shield és az Ex-Müle. Miközben Sebestyén Csaba pálya szélén és a korlátban, szerencséje volt, nem volt akkora a tempó. Sebestyén mögött Zelfel és Szilágyi. Ajjajjaj. Zelfel Tomi volt Lesi Puskás, megelőzte Sebestyét, ugye Sebestyén most gondokkal küzd, nem tudni mennyire sérült az az autó. Ugye defektre is oda kell figyelni, ha valaki oda csapja. Meg volt a Bergwerk. Az Ex-Müle is azért ott tudán meglepetéseket okozni. Már lefelé megyünk, ez a Kesselhem. Itt egy talán egy picit meg lehet nyugodni fejben. Itt egy nyugisabb, kanyargós ilyen lejtmenet. Hát nyugisan 200 fölött mennek. Nem sokára érkezünk a Mythhöz. Tempós kanyar. Aztán meg volt a Klosterár. Itt a Karusszel. Itt a Karusszelben szinte beestek kvázi a Karusszelben, és ez egy ilyen döntött, ilyen Indianapolis jellegű kanyar. Komoly szintkülönbségek a pályán. Höhágt. Ez ott a Müt és a Klosterál közötti szakasz, amin egyébként elég komoly tempóban tudnak átjönni. Azért ott elég komolyan kell figyelni. Szilágyi Dani a tizedik helyen. Üldözi Sebestyént. Többen elmondták, hogy inkább kivárásra próbálnak meg autózni. Ez talán egy jó taktika lehet. Erőltetni semmiféleképpen nem jó szerintem. Szilágyi előtt Sebestyén, előtte Zelfel Tomi. Szőcs Attila tehát a második helyen elég komoly tempóban követi Gerőcs Tomit. 4/10 van csak lemaradva Szőcs Attila. Gyönyörűen megvolt a Schwelven Schwanz, te jó ég! Mini Karusszel, Ősz Balázs. De gyönyörűen megvolt a Schwelven Schwanz, ahogy kijött Szőcs Attila. Pokoli jól íven tartotta az autót. Utána érkeznek a Gagenkopf felé, de jó lenne látni, hogy hol tart Szőcs Attila, igen, Döttinger őhe. Gagenkopfban nem tudott annyi tempót kiautózni Szőcs Attila. km/h is megvolt egy pillanatra, pedig nincs is szélárnyékban Szőcs Attila. Tiergarten. Garten.
fordulunk rá a célegyenesre pillanatokon belül, és mint hogyha egy picit közel lett volna Palákhoz Gerőcs Attila és Szűcs Attila a boxban. Na ez érdekes. Most vagy az autójával történt valami, bár külső sérülést annyira nem látok az autóján, vagy büntetést kapott, valamit keresztbe levágott Szűcs Attila. Gondolom nem önszántából érkezett a boxba. Na ez meglepő, ez érdekes. Nem láttam pedig, amikor képen volt Szűcs Attila, nem láttam tőle komolyabb hibát. Nem volt alatta ideges az autó. Mindenképpen meglepő, viszont Ősz Balázs a második. A Ladával. Körülidőket most abszolút nem érdemes nézni. Na ez érdekes lesz, hogy innentől Ősz Balázs mit tud kezdeni ezzel a második helyen. Nem csak azért, hogy Gerőcs Tomit el tudja kapni, hanem maga már a pozíciónak a megőrzése, megvédése is egy komoly feladat. Wiesner Gábor a negyedik helyen, a Hondával. Ugye lehetnek talán, akik figyelik a közvetítéseket, picit ismeretlenebb nevek, ugye B-szerveres Schumacher. B-szerveres összevonás. Az A meg a B-szerveres kis csoportos avodásokat vonták össze egy nagy halmazba, és dobták be a zöld pokol csomagba a szervezők. Ezúton is köszönjük a lehetőséget a GTR Mastersnek, miközben két keréken Wiesner előtt Ladányi. Ladányi is remek helyen autózik. Ugye Szűcs Attila box kiállását követően. Na Ladányi Peti, hoppá! Meg volt a Nord, Hatzenbach. Minden egyes méteren koncentrálni kell. Kerékvetőkre, kanyar kiáratokra, puklikra, huplikra, mindenre kell figyelni. És Wiesner Gabriel is rontja. Szarkand is mindjárt ráesik. Ez a Hohen után volt. Megyünk fölfelé. Jön a Flugplatz és a Kottenborn. Ennyi kanyarnevet én még életemben nem kellett, hogy betanuljak, vagy gyakoroljak, miközben Szarkand is keresztben, jaj, de gyönyörűen fogta meg! Azt a mindenit, mit fogott Szarka! Hát autóversenyző! De egészen határ jön, határon megy, jön az Arenberg, ugye itt dobt el Mikiewicz. Felüljáró alatt átmentünk, menjünk lefelé, jön a Füchsröre és az Adenauer, majdan egy sikán. Szűcs Attila kényszerült a 13. helyre vissza, hogy ő még az Arenbergnél jár, kicsit visszább. Nem baj, jönni kell tovább. A zöld pokol nem engedi meg, hogy bárki is feladja, mert magába szippantja év azonnal. Jönni kell tovább, akár az élete árán is. És támadja már az Adenauerben Szűcs Attila, Illési Mit. Aki, ha jól hallottam, idézőjelben telesírta a fórumot, szervezőtől, Tomitól tudom. Pedig nem megy rosszul Illési Imre. Állítása szerint az utolsó utáni pillanatban tudta igazából, ahogy ő fogalmazott, akkor lett meg a pálya. Hát mi is a kényszerleállás után, a race room patch után próbáltuk memorizálni, én is, meg szerkesztő kollégám is a pályát, hát nem egyszerű. Ez akár nekünk, akár a versenyzőknek, ez egy nagyon komoly kihívás. Ha ezt tudjuk teljesíteni, miközben Mikiewicz Máté picit szétesve, tizedik helyen autózik, nem rossz az Máté, onnan még lehet följönni. Nyilván nem egyszerű az első helyről. Picit fejbe rendezni kell a dolgokat Máténak.
Bradshield és Exmüle. Bergwerk. Viszonylag hálás kanyar. Tehát itt is, hogyha az ember nagy tempomba érkezik, akkor tud az hálátlan is lenni. Belsőjében Mikéhez Váti, atya úristen, mit csinál itt a Kesseler előtt? De jó ég, hát ez 2:20. Atya ég, és belső íven Mikéhez elment Varga Ákos mellett. Szerintem nem is nagyon erőltette Varga Ákos. Jön a műt. Az igen, Varga Ákos a pálya szélén. Vissza tudja hozni. Hátul Madarász küzd nagyokat. Gábor Attila érkezik itt Illés Imre mögött. Zelfel Tamás autózik még jó helyen, itt a 7. helyen megy éppen, Miklós van előtte, durván egy másodpercre, picivel több. Mikéhez Máté most ami a csövön kifér, szerintem azt ki fogja nyomni. Ami az autóban van, nem fog ő itt spórolni. Ők már egy picit előrébb járnak. Néha csalóka a kép, nekem is nagyon kell koncentrálnom, hogy nagyjából azért be tudjam lőni a srácokat. Platzgarten, egy. Jön a Sprünghügel, gyönyörűen megvolt, picit rátette a kerékvetőre ugyan. Miklós Attila dobja el majdnem, te jó ég, és állt a gázon végig. Atya ég. Na ez kellett idegrendszer. Ezt Ladányi Peti is eljátszotta egyébként a Shakedownon. Mini karusszel. Jön a Gagenkopf. Azért ez a Gagenkopf is egy trükkös kanyar, mert ugyan egy... Nem egy veszélyes jobbos ez, de vannak benne azért ilyen hepeupák, meg egyenetlenségek, és ez eléggé megnehezíti a kigyorsítást. Miközben Szarka Andrus az 5. helyen, mögötte Miklós Attila, hát őt se kell félteni, hogyha előzni kell. A Döttinger hőhe után egészen ott volt már Miklós Attila. De kár, hogy elvették? Mikéhez már a 8. Szilágyi hibázhatott egyet. 2-t előzött Mikéhez, te jó ég! Miklós Attila csúszkál keresztbe. Szarka Andris se volt azért annyira nagyon tapadásbiztos. Megkezdik a versenyzők az utolsó kört. 8:42 jött Miklós Attila. Na gyerünk zöld pokol, még egy utolsó kör. És bizony, miközben Mikéhez Máténak elgurult a gyógyszeres flaskája. Hát már Zelfel Tomit támadja a 7. helyért, miközben Ősz Balázs ott az elején bizony, megérkezett Gerőcs Tamásra. Most vagy elsporolt a Gerőcs, vagy inkább a biztosra autózik. De jó lenne látni azt ott elől. Ez sem rossz csata egyébként. Mindeközben Wiesner Gabi is megérkezett Ladányi Petire. 3. helyért, Schumacher.
itt most aki végigmegy, még eleve már aki idáig eljutott és részt vesz, és a felkészülési időszakot is megcsinálta, mindenki előtt le a kalappal, kivétel nélkül. Itt mindenki győztes. De a győztesek között is lehet még jobb győztes, még nagyobb győztes, aki a mennyekbe föl tud érni a pokolból, és ez lehet akár Ladányi Peti is, vagy Wiesner Gabi. Nyújtott NGK. Szerintem ezt köszönik szépen a versenyzők. Na toljuk neki! Ahogy a verseny előtt mondták a srácok. Kíváncsi leszek, hogy Wiesner Gabi itt a Nordkehre és a Hatzenbach közötti szakaszban fog-e esetleg támadást intézni. Wiesner mögött már ott Szarka Andis is érkezget. Picit lassúnak tűnik Ladányi Peti. Meg volt a híd, megyünk fölfelé. Flugplatz. Nagyon kell figyelni. Kicsit rátette a kerékvetőre, így is kell. Egészen közel már víz, de Gabi, de nézzük, mi lesz. Schwedenkreuz. Az igen. Folyamatosan gépészkedik Wiesner Gabi. Arenberg, belső ív. De kevés lesz. És le is zárja Ladányi Peti. De ezzel tempót veszít. Megyük lefelé Adenauer, Füchsröre. Jobbra, balra. Gyönyörű. Jön a féktáv. Picit megcsúszik Wiesner Gabi alatt a holdat, de összeszedte, gyönyörű egy csillálta. Adenauer sikán. Mesteri. Megint lefelé megyünk. Szilágyi Daniék most jöttek meg az Adenauerbe. Komolyan mondom, többet nézem a pályatérképet, mint a versenyt. Viccen kívül. Miközben Wiesner Gabi megelőzte Ladányi Petit, miért nem láttuk ezt? Ez a verselten lehetett. Brad Shield előtt. És Ladányi Peti a pálya szélén lehetett látni, hogy egy picit, mint hogyha túl későn fékezett volna, és le is csúszott az ívről. De aztán összeszedte, szerencsére nem volt annyira tempós rész. Exmüle. Megint lefelé megyünk. Ilyen balos törés után jön a Bergberg. Ő az, ki is van írva, tetszik látni. Aj, de szélesen fordult Ladányi Peti előtt Wiesner Gabi. Egész más híveket autóznak bizonyos részeken. Nagyon komoly. Kesselhen. 2.30. Ajjajjajjajjaj. Na, ott még a műtbe is vigyázni kell. Miközben Szilágyi Dani és Zelfel Tomi, ha jól látom, igen. Ők most érkeznek majd a Klosterál felé. Ők már itt vannak, Ladányi Petiék, itt a karusszel. Egész másképp vették a karusszelt is, nagyon komoly. Wiesner Gabi egy picit föntebb kezdte, Ladányi Peti egészen alul belsőjében huppant bele a karusszelbe.
szó szerint. Jön a hőhágt, az egy jobbos. Miklós Attila próbált volna belső íven megtámadni Szarkald is, de aztán miért veszik el? Hát ez hihetetlen. Gerős Tomi már a Schwaben Schwanzot is elhagyta. Na igen, ezt akarjuk látni. Gondolom azért, hogy ne maradjunk le az elejéről. Schwaben Schwanz gyönyörűen megvolt. Gerős már jóval-jóval előrébb jár. Mögötte Ősz Balázs érkezik. Ősz Balázsnak ez egy nagyon jó eredmény lehet. Mini Karusszel. Mint ahogyan Wiesner Gabinak is. Nincs ennek még vége, ennek a csatának. Gagenkopf. Nincs annyira közel. Ladányi Peti. Kamerakép picit csalóka volt. Na nézzük, Miklós Attila itt a Döttinger hője után mennyire tud közel kerülni. Miközben Gerős Tomi pillanatokon belül befejezi a versenyt. Tiergarten is megvolt. És ebben a pillanatban Gerős Tamás megnyeri Nordschleife első futamát, második Ősz Balázs, harmadik Wiesner Gabi, negyedik Ladányi Peti, aztán aki érkezik Szarka Zsolt, Miklós Attila, Mikiewicz Máté, Zelfel Tomi a hetedik, nyolcadik helyen. Mikiewicz azért elég szépet mentett. Az MZ pedig szerint Zelfel Tomi is. Szilágyi Szőcs Attilának azért egy top 10 még azért sikerült. Pillanatok belül látjuk a végeredményt is, talán egy picit hosszabb itt a levezetőkör, ugye Nordschleife lévén. Várni kell, amíg a többiek is beérkeznek. Úgy gondolom azért nagyjából komolyabb technikai problémáktól mentesen túléltük Nordschleife első futamát. Magam részéről mindenkinek gratulálok, aki részt vett ezen a futamon. Hát Szabó Petinek ez most nem jött össze, valószínűleg valahol odavághatta, az az autón is látszik, hogy elég durván meg van törve, ki is kényszerült állni Szabó Peti. Ime a végeredmény. Azért B-szerveres kvázi újoncok azért elég jól szerepeltek, ahogy az eredménylistát látjátok. Magam részéről köszönöm szépen tehát a figyelmet. Ez volt itt a Nordschleife zöld pokol első futama.